Budapest, alig néhány hét, hogy világra jöjjön Ariel Claudia Dedei. 32, azaz Tücsi és párja, Sofron István, 31, első gyermeke. A csodaszép kismama elárulta, egyelőre nem a végleges otthonukba viszik haza a kislányukat, az utolsó simítások ugyanis még hátra vannak az álomházukon. Mindent úgy alakítottunk, hogy az a lehető legkényelmesebbnek bizonyuljon, és már akkor is szem előtt legyen, ha éppen főzök. A konyhánk egyben lesz a nappalival, így mindig rálátok majd, ha az apukájával ott játszanak, mesélte Tücsi, azt is elárulva, hogy a konyhabútort már kiválasztották, de a kiegészítőket még be kell szerezniük, többek között ezért is látogatnak ki a hétvégén a konyha kiállításra. A legnagyobb fejtörést jelenleg a konyhasziget borítása okozza. Bízom benne, hogy megtaláljuk a megoldást.